Szia, mester! Mi újság? Kéne a segítséged. Mi a probléma? Hát nem úgy szól a hegedű most, ahogy kellene. Légy szíves, nézd már meg. Sietsz is. Sietek, mert munkából szaladtam ki, csak idegesít, hogy nem úgy szól. Na mindjárt húz egyet, aztán állítunk rá. Jó, csak sietek nagyon. Érzed te is? GD. Mester, köszönöm szépen. Tökéletes? Tökéletes. Erre volt szükségem. Örülök neki. Viszlát. Köszönöm. Na, örülök, hogy szuper lett. Hát te mindig szuperre csinálod. Mester, köszönöm. Nincs semmi. Jelentkezem. Fedezd fel új webshopunkat. bestonemusic.hu